Már nagyon kezd bontakozni a cselekmény. Na igen, csak elfelejtettem most meg a mikrofont bekapcsolni. Úgyhogy akkor még egyszer sziasztok. Háló, sziasztok! Most már hang is van. Jó lesz ez. Na, oké, srácok, Contradiction folytatás. Ugyanazt a módszerrel csináljuk jó, ahogyan eddig. Próbáljunk meg nem walkthrough-kat, meg végigjátszásokat nézni, hanem próbáljuk meg együtt kideríteni, hogy ez a szektás banda, ez mi véget tevékenykedik itt ebben az angol kisvárosban. Ez az Atlas nevű brigád. Akikről ugye kiderült, hogy ez a Third Eye-nak a egyik ilyen vetülete. És megint Kinson fog játszani. Jó, úgyhogy okosítsuk magunkat. Így igaz. Nem szarozunk tovább. Most ott vagyunk, ugye, hogy a Ryannek az apjával fogunk Igen, vele volt interakció. A Ryan apját hallgatjuk most ki. Toljuk neki. Mehet? Rhythm Game, oké. A legutóbb iszonyat sokat szenvedtünk, ugye azt hiszem összesen egy fejezetet haladtunk, vagy ilyen egy jelenetet? Húzós volt, az biztos. Húzós volt, igen, gáz volt. De most azért igyekszünk. Ó! Simulacra az azt mondja, nagyon megtetszett neki ez a játék, úgyhogy ő is leszette és végig tolta. Csináld velük. Várjál, most mi van? Nyomjál valamire? Várjál, mi a szar van? Nem tudom, mi van. Ház? Jó kérdés, hogy erre? Ez beszart? Na, fussunk neki még egyszer. Megpróbáljuk újra. Semmi nem működik. Task Managert hívjuk. Task Manager, téged választalak. Na, akkor újra. Na, egy szép kövér crash-t figyelhettetek meg. Crash metal. Nekem tetszenek egyébként ezek a hát ilyen félszektás, féldrogos, nem tudom milyen falu ez. És összesen laknak benne 6-an. Működik. Hang van, ugye? Minden rendben van nálatok. Na várjál, most a hint szerint hova kéne mennem? Better question Paul. Thoroughly. There are also things you haven't asked Paul yet. 16 dolgot nem kérdezik. Ja igen, a Faszitól, a Ryan apjától. Menjél Ryan apjához. De várja, hol van Ryan apja? Hát... Paul... Itt van Paul per Ryan. Akkor menjél Ryanhoz. Szia Anna Mari! Nem tudom, Anna Mari, te az Anna Mari vagy, akit én is? Az Anna Mari. Az Anna Mari? Igen. Jó, akkor szia Anna Mari. Hello. Itt egy TT. Ja. És az volt az rendszáma, hogy random? Ezt figyelted? Igen? Ja. Nem tudom, tedd a dolgod. A few more questions, if you don't mind. Na jó, itt egy csomó dolog van. Igazából most kinél vagyunk? Szerintem most vagy a Polnál vagy. Na, kezd az elejéről. Úristen, na emberek, ez szép lesz. Oké, akkor ellentéteket keresünk, úgyhogy angolosok előnyben kezdjük. Oké, na. How well did you know Kate? Hardly knew her at all. Met her a few times. But the cause, that's about all. So when was the last time you saw her? Last Friday. I just popped out to the course and... Azt nem mondta, hogy zavarít. About 7. Did you speak to her then? It's possible. And how did she seem? Was she happy, sad, preoccupied? She was drunk. Persze az elkezdett azt mondani, hogy a Friday-on Talán beszélt vele. és be volt. Igen, jó. Do you know if Kate had lost this? It's her driving license. How would I know that? You didn't see it lying around anywhere? No. Én imádom ezt a csávot, szerintem ez a korunk Sherlock Holmes-a. Na, kérdezzük akkor a bicikliről. Did you know anything about Simon Thompson's bike? Ez kész az a csáv. Ez egy gyors. Ez egy gyors.
Oké, Screwdriver, erről biztos nem fog tudni. Old bottles. Have you seen this before? Looks familiar. Where did you find it? It was in the woods. Presumably had something to do with Kate or a killer. Well, that's what I'm trying to establish. Shouldn't it been an evidence bag, Inspector, in case of Ciao, contamination? kéne csinálni. I didn't have one with me, unfortunately. Well, don't go testing it for DNA, will you? It's got yours all over it. Oké. Broken. Ugye ez volt az? Az volt Freedomnek. Oké, fúristen. Nyomja, de szarozzál. What do you know about this? It's a freedom necklace. It's a symbol we use sometimes on the course. Little bird in cage flying away. Freeing themselves from their past is the analogy. So do they get them when they join the course or something? No, not as a rule. I think I bought one once as a present. Oh, not for Kate, by any chance? No, not for Kate. I can't really remember who it was for. A birthday present, maybe for one of the students. Which student? I've no idea. Ez hazudik. Várjál. Valamelyik diákjának vette, de biztos benne, hogy nem kell. Ever tried Simon's homebrew? Simon Thompson? No, I haven't. I wouldn't touch anything that has had Simon's fingers in it. Oké, ez nem. Na. What do you know about Nekünk is this? ezek nála Looks like a vannak. mask. You don't recognize it? Not particularly. Looks like a monarch mask. What's a monarch mask? Monarch is fancy dress outfitters. Ryan goes there sometimes. Az érdekes lehet. Sounds humble. Két szalki van. Nem hiszem, hogy tud róla, de... De tud. What did you hear about an argument in the pub last Friday? I didn't go to the pub last Friday. You didn't hear anything about an argument in the pub? Should I have? No, that's fine. Oké. Fú, ez a csávó. Could you tell me a bit about this? Had it designed by an agency And when was that? last year. Is that when you started the business? Yes, I suppose so. Oké. Erről semmi. Na, erről. Have you ever seen one of these before? I believe it's a scrying mirror, pagan thing. Ever used one? Why would I use a scrying mirror? So you have no interest at all in this sort of thing? No, Does the Atlas course use them at all? not at all. Strange question. Ahogy. Semmi, Az még az useful. Mirror, no interest in scrying, az azért itt lesz ellentmondás, de nem hiszem, hogy az ő mondataiban. Know what this is by any chance? I've no idea. Gardening isn't my kind of thing. Rebecca would probably know. I presume you've met Rebecca. Yes, I'm sure she'd enjoy telling you what it is. She's the kind of woman who likes to feel superior. Would probably marry a millionaire and then decide to run her own pub. Yes, why was that? Well, she isn't exactly housewife material. She likes to be in control, like Ryan. Shame, isn't it, that I'm in control of both of them? Ez a pasas egyébként nem tűnik boldog embernek ahhoz képest, hogy ekkora kontrollban van. Hol volt ez? Packet of the... Aha. Egyébként oda van írva mindig, hogy melyik nő. Ah, persze. Have you ever heard of Salvia divinorum or magic mint? Sounds like it might be a drug. It's a hallucinogenic plant. Legal, as a matter of fact. I'm not a drug taker, Inspector. I have no enthusiasm for voluntarily
poisoning your brain. And you've never seen anyone on the course taking it? Well, if someone had, they wouldn't have done it openly. We don't allow drugs or alcohol in our course. We like to tell the students that success is the best drug. Whether you buy into that, of course, is another matter. Itt érted az ellentmondást? Igen, mert viszont akkor részegen. Ha nem engedik az alkoholt a helyszínre, akkor hogy a picsába tolerálhatták azt, hogy Kate be van oszlott meg kurva. Ja. Na. This. Ez király. If I did this, I presume you've seen an Atlas student doing that. Ah, so this is an Atlas thing. Well, it wasn't exactly our idea. The students started doing it spontaneously to show commitment to the cause. Cute, really. Which student did you see doing that? I'm not sure, but he was carving it into a tree. I told him to stop. Did you really? Why? Defacing public property. That's the most ridiculous thing I've ever heard. What's the punishment for that kind of thing nowadays? Prison sentence? It's usually a fine. All right. What about defiling public liberty? Does that carry a fine too? Oddly enough, the student in question argued a similar point. Is that something you encourage on the Atlas course? We encourage people who put ideas first and moral anachronisms second. The problem with the law, Inspector, is that it's out of date. Well, I suppose that's a matter of opinion. However, you still respect it. Respect it? I abide by it. We all play by the book, Inspector, but that's only because of the threat of possible incarceration. Nem csúnya ez a pasi. Viszont kurva jók ezek a beszélgetések. Ja, baromi jó. How well did you know Liam? Liam who? Liam, who took his life. Oh. As far as I remember, he was a good student, confident, outgoing. You didn't notice any problems? I believe he had problems at home. Were you there when he died? Yeah. And afterwards? You didn't see him after the meeting? No. What was Liam like that night? No. Apart from being drunk, or possibly because of that, he seemed perfectly happy. He was drunk? Well, I assume the bottle in his hand contained whiskey and not lemonade. Lots of similarities to Kate, don't you think? Drinking, depression, is that normal for the students? People come into the Atlas course for quick solutions to their problems. And when they don't get them as quickly as they might have liked, sometimes their impatience gets the better of them. Mm-hmm. Third eye. Good. What do you know about this? So you've been graced with Goebbels' company already, have you? James, our local minister for propaganda. I suppose Ryan already told you about our actual previous incarnation. He explained, yes. Did he tell you anything scandalous? Not unless you count the suicide. Oh. These things happen. Was it your idea? The suicide? Third eye. As my son had started to atrophy, I decided I ought to give him something to do. And Third Eye was the same as Atlas, teaching business skills. Very similar. So Liam's death didn't prompt you to make any changes? There was nothing we could do about Liam's death, Inspector, any more than we could do anything about Kate's. It was out of our control. You can't blame me for wondering, Paul. 2 student deaths in 2 years. It's called a coincidence, Inspector. I expect they ate fast food also. But you're not investigating all the local chippies, are you? Érdekes, hogy itt azt mondja, hogy nem volt hatalma a dolgok fölött, miközben az előbb meg arra hivatkozott, hogy ő tart kézben mindent, nem? Na, és akkor Ucsó.
Can you tell me a little about the Atlas phrase, free to be free? Where did you hear that? I was talking to one of your students. It's a little phrase we conjured up to summarize our objectives. What is your objective, if you don't mind me asking? Mine, or do you mean the course's objective? On the course. The objective of the course is to free people from bondage. We teach that most people are crippled by their past, by guilt, their attitudes, their beliefs, all that kind of nonsense. Guilt cripples people. Feeling guilty in business is like a meat eater feeling guilty in an abattoir. Guilt comes from the archaic emotional centers of the brain. It's a vestige of our animal ancestry, that's all. In business, you heed it at your peril. I'm sorry, Inspector, my house appears to be haunted. Would you mind closing the door? That's me. So, you believe that guilt has no place in business? None at all. I have few beliefs, Inspector, but that's one of them. And what if you have done something wrong? Well, that's the whole point. Guilt has nothing to do with it. Interesting opinion. Na, akkor ugorjunk ennek neki. Várjál. Először is nézzük meg, hogy egyáltalán kell-e ellentéteket keresni, hiszen lépj ki és nézd meg, hogy az a feladat. Mert lehet, hogy csak ezzel kell Thank you. beszélni. Probably be back later. Hintet nyomnak. Most még nem tudok, mert még közjáték van. Portról, sudolszó. Alaposan. Lehet, hogy kimaradt egy kérdés? Fel kell hívnunk a Chiefet. Jó, hív fel Chiefet. Lemegyünk ide. Call the Chief. De ez a csávó egyébként rohadt jó, meg kell tudni, hogy ki játsza ezt. Keresni kell tőle nagy filmet. Minden filmje érdekel. Egyébként igen. Go on, Jenks. Surprise me. Chief, lots of new information for you. Oh, hang on. Let me sit down. Go on. You know that cult I was telling you about? Well, it turns out it was Atlas all along. They were the same thing. You don't say. And the student... How did you know that? It was pretty obvious, Jenks. Right. Well, the student who died last year, Liam, was a student there. They had to change their name after he died and were forced into an out-of-court settlement with the family. Dodgy bunch. Also, I met Paul Rand, finally. He's worse than Ryan, doesn't give a straight answer to anything. What did he say about Liam? Not much, other than that he was drinking throughout the course. So we've got 2 heavy drinkers and 2 suicides in 2 years. They must be proud. Push him some more. See what you can get out of him. Right. Bye. Thanks, Chief. Hello. Szia, Mihály. Na szóval, és akkor nézzük meg. Jó, akkor most dolgozzuk meg Pault. És nézzük, hogy van-e olyan kérdés, amit még nem tettél fel neki. Hát, ha átugrottunk egy pontot. Várj, ez az Ebifarm. Rossz helyen vagyok. Bemászkálok mások birtokára. Ez volt Paul, vagy melyik volt? Ez volt az ő. A few more questions, if you don't mind. Na, Nézzük végig, hogy mi maradt ki esetleg. itt volt egy olyan, hogy nem tudod, mi ez a Kate was drunk. Egyáltalán nézzük meg, hogy van-e pont, ami kimaradt. Okay. Oké, szerintem nem. Valószínűleg nem. Jó. Oké, akkor ez jó. Kate was drunk, és akkor nézzük meg, Volt hogy itt egy olyan, hogy Liam is részeg volt, de az advertising. Liam Statnél lesz szerintem lejjebb. Valahol mondja, hogy alkohol az nem engedett. Igen. Ezt szed ki innen. Van egy olyan, hogy nem engedik, és ott volt egy Liam egyfolytában vedelt a szemináriumon. Akkor nem ez az, oké, akkor az a Liam's Death. Csak akkor itt van. Ott van. Liam had been drinking all night the seminar. Okay. És valahol mondta, hogy nem lehet inni a És szeminárium ez a kurzuson. kicsit itt előrébb volt szerintem.
Erről semmit nem tud. Két halála. Akkor lejjebb. Bormask. Hol lehetett kézen, hogy nincsen. Két argument. Biztos, hogy ez ki van emelve? Don't allow drugs or alcohol on site. Haha. Jók vagyunk, baszki! Ennyi! So if you don't allow drink or drugs onto the site, why did you allow Liam to drink whiskey all night? Well, we did give him various warnings. Did try to stop him, but didn't work. But you let him stay on the course? Yeah, well, we couldn't throw him out. This isn't a primary school, Inspector. We're not the police. We can't enforce these rules. If they pay their fees, they're entitled to stay on the course. And what if they want to take drugs? As long as they do it with discretion, frankly, I don't care if they want to wipe or inject paint stripper all over their faces. Do you store any alcohol at Atlas? No. Is there a kitchen? Why, do you want to go down there and check? Well, obviously you wouldn't mind if what you're saying is true. Of course I wouldn't mind. It's past the lavatories down the corridor, but you won't find any drugs in there or alcohol. Whether I find alcohol at Atlas or not, it probably isn't particularly relevant. But it's worth a look anyway. Oké, akkor irány az Atlas. Oké, menjél. That's all for the moment. Thank you. És elsőre. Jó, oké, faszák vagyunk. Azért hintet nézzel majd. Jó, oké, elkaptuk. Elkaptuk, hallod, nagyon benne vagy. Most jó lesz, most benned van. Ja, Dobjad Kinson. Ez jó lesz. Most elkapjuk a tökét ennek. Most ez jobban megy, mint múltkor. Ja, igen. Az első győzelem. Jó, úristen, de hát ez nagyon gáz. Várj, mit mondod, go to corridor? Must be down the corridor there if what Paul said is true. What Paul said is true. Go to the TV, ez a leave the kitchen van. Ja, igen, hoppá, igen. Ó, tudja, hogy találunk valamit. Fúj, levágott fejet. Ja. Vagy Ryan kotonját, amit a 16. születésnapjára kapott. Sejtette. Ja. Emlék. Interesting. Well, there's a TV right there with a DVD player. I don't think anyone will mind if I have a quick look at De this. ez XXX-es, szerintem pornó van rajta. Nézzünk pornót, srácok! Vagy menjünk ki a kitchenből. Szerintem a többség úgysem múlt még el 18. Akkor ez nem nektek való. Na jó. Menjünk oda. Try DVD. Itt ki a kursor. De várj, lehet, hogy még felkínál valamit. Modern technológiák. A tömeget azért nem mutatják. Freedom, true freedom, means freedom from many vices that society had traditionally believed to be virtues. Self-criticism, self-doubt, guilt. Ladies and gentlemen, these are not virtues. These are sins. Born of a fake morality implanted deep within our minds and collective consciousness by governments and religions through the ages with the sole purpose of preventing the masses, stopping us from achieving the same success, happiness and freedom enjoyed by those at the very pinnacle of society. I'm going to show you that common morality is nothing more than the cynical creation of an elite desperate to stay in power. An elite hell-bent on preventing you from reaching your full potential by making you feel guilty for pursuing success. But the good news is that you can take back control. You can become the success you deserve to be.
Atlas will give you a unique and powerful advantage. Life in all its technicolor glory can be yours. All that you have to do is to stay, embrace it, enjoy it, and learn to love your ambition. Welcome to Atlas. Ez ilyen izolás. Ja. Ez Zoli, te nem most olvasod egyébként a Dianetikát? Nem, azt majd fogom, hogyha végeztem a másik. Csak meg akartam volna kérdezni, hogy látsz valami összefüggést? Semmi. Jó, várj, és try a DVD from the pile. Megint megpróbáljuk, vagy? Nem, várj, a DVD from the... Nézzük meg, hogy van-e másik. Max clip. Szerintem ez ugyanaz lesz. Támogatunk a Verbatim. Jó. Tehát akkor ez az egy van, ez jó. volt a... Akkor menjünk vissza. A tűzhely mellett tárolják a... Ott egy ajtó. Ja, az el van falazva. Hajtad a konyhát. Akkor ez, jó. Majd kérünk egy hintet. Szerintem most ezzel a csávó, ezzel a Póllal kéne. Vagy nem Póllal, hogy hívják? Ez Ryan. Várjál, what else is going on at Atlas at the moment? Azt kell majd nézni. What are also things you haven't... Simon, Emma, James, Rebecca, Ryan, a Paul... Úristen. Hát kérdezz végig majd mindenkit. Na jó, jó, akkor menjünk az átriumba. Ja, Ryan-nal úgyis beszélgetned kellene. Már még most nincs itt. Gondolod? Akkor nézzük a másik ajtót. De az meg a retyú, nem? Nem. Feel your soul lifting. Then wait for the moment to break free. Break free. Narkós sátánisták. Excellent, Hannah. Well, could you come back later, please? What's going on here? Please, leave. Sorry, Ryan, there's a few more questions I have to ask you yet, and time's ticking by. Leave. Okay. Az a tűz ott nagyon érdekesen. Jó, hát egy igazi tűz, a tűzveszélyes lett volna. Hát meg gyerekek közelébe, érted, szóval. Jó, tehát azt tudjuk. Mi jött be a képbe? Nézd csak az inventoritat? Mi történt? Az egyik ilyen nálad van. Jó, akkor most menjél ki, és mindenkit kérdezgessél végig erről a szarról. Jó. Megcsinálom. Szarról. Visszamegyek a konyhába. És főz egy Kell lecsőt. tehát. Azt láttad, ki volt írva, hogy elfogadnak kártyát is. Kaptunk egy kocsit. Ez az űrge, ez zseniális. Imádom. Ja. Na látjátok, így kell szerethető karaktereket alkotni. Could you tell me about? Igen. Menjél át a erdőn és nézzél szét majd, hogy... Nem, a Póllal kell beszélnem, tehát itt mindenkivel. Mindenki, akkor menjél kapásba a Simonhoz meg az Emmához. Ja, ezek úgyis simlisek. Emmát már kétszer rajta kaptuk a hülyeségein, szóval... Előbb Simonhoz. Couple more questions, if that's okay. Várjál. Suspicious X6 DVD. Third eye, oké, legyen ez. Have you seen this before? No. No, sorry. Baba égetődsz. What do you know about doll burning? Not on the course. It's a ritual thing. It's getting rid of things that you don't need. Throw it into the fire. And that's a good thing. Well, yeah, it helps you getting rid of things you don't need, so you can move on and take control again. So what are the masks for? They're just to help you get into the right frame of mind. Just get you into the zone, you know, help with the trance. A trance? Yeah, yeah. It's like self-hypnosis. We do it on the course sometimes. It's just to help you get into the right frame of mind, you know. So you hypnotize yourself? How do you do that?
Just stare into a mirror and chant something, you know, just say the same thing over and over again. Or you could just close your eyes and put yourself into a trance. Some people can do that. And that's safe. Well, yeah. Hypnosis doesn't work the way that most people think it does. You can't just be hypnotized if you don't want to be hypnotized. But you can learn to hypnotize yourself. What did you say it was called? Auto-hypnosis? Self-hypnosis, auto-hypnosis, same thing really. No. Simon was a bit too quick to play down the role of auto-hypnosis on the course. I'll have to ask around about this. Kérdeznek amiről mondtad is, hogy ez a tükrös dolog. Ő mit mondott a tükörről? Vagy nem ismeri? Black Mirror. Igen, vagy... fasz tudja. Lehet, hogy ebben nincs ellentmondás. Kérdezd meg Emmát. Akkor is találok itt ellentmondást. Must help with trance. Worrying about getting rid what you want. Of course, it was not Aha. Szóval nincs. Akkor Emma. Emma. Be back later on, if that's okay. Valakit elkapunk. Elkapnak. Na. Van ez az XXX DVD. Nem legyen ez. Have you seen this before? No, Hazudsz? I don't think so. Egyszer úgyis elkaplak. What do you know about doll burning? Doll burning, I think was something that they did on the course. Simon mentioned it. Oh, they didn't do that when you were there? No. Tehát fingja nincs, ez micsoda. Az autohipnózis kérdezni. Do you know what auto-hypnosis is? It's some type of self-hypnosis, isn't it? Yeah. Have you ever tried it? Yeah. No, I haven't. But I think Kate was into it. She learned it from when she went to Atlas. And what did she tell you about it? Not a lot really. I think it helped her. I think she used it as a sort of self-meditation. Szerintem itt most nincs ellentmondás. Szerintem sem. Okay, that's it for now. Nem Simon Thank you. akartam meglátogatni. Oh, Jó. Na jó, exit. Thank you. Probably be back later. Ez igazából mindegy milyen sorrendben haladsz, mindenkit meg kéne kérdezni mindenről. Na igen, akkor most Rebeccahoz megyünk. Jó. Rebecca túl sokat tud és túl keveset. És van egy kocsmája. Ez minden falunak a szíve lelke, a templom mellett, és fura, hogy nem tud semmit. Egyébként igen, ez a nő hazudik. Igen. Kocsmát van? Hazudsz. Szája van, hazudik. A few more questions, please. Thank you. Na. Do you know anything about this? No, sorry. Ask Ryan. Téged kérdezlek. Lógy. What do you know about doll burning at Atlas? Only that it's part of the course. I'm not entirely sure what they're for, but I made dozens for him. You made them? Oh, Ryan can't make anything. He's practically dyspraxic. Mm-hmm. Do you know anything about hypnosis used on the Atlas course? Are you sure you mean hypnosis or the power of persuasion? What's the difference? Not a lot. But if you want someone to do something, it's usually easier to ask nicely. Atlas used persuasion techniques. Well, don't all businesses use it, Inspector? Ever heard of advertising? Mm-hmm. Akkor ezzel kell majd oda menni az a Paulhoz, szerintem. Thank you. Probably be back later. Jó, kérdezz rá a nyominál. Igen, a füvesnél itt ennél. Paul per Ryan, Abbey Farm, ugye az Abbey Farmnál van a csóka. Over Abbey Farm, aha. Ask you a couple more things, please. Na, hogy volt ez? Seen this before? No, what is it? Do you recognize it? No. Should I?
Senki se tudja, mi ez. De tényleg. What do you know about doll burning? Doll burning? What sort of doll burning? It doesn't mean anything to you. No. Should it? No, that's okay. Van egy rakott cuccunk, és senki nem tud róla semmit. Ever heard of auto-hypnosis, James? Self-hypnosis? Yeah. And what do you know about it? It's another name for scrying. Some people call it auto-hypnosis, I call it scrying. Right. So you're saying scrying is just self-hypnosis? Scrying? You can scry on anything. I don't use a mirror. I can scry watching the clouds. Maybe the water on a lake in the moonlight. But when you're watching the water, what happens? You go into a trance? You lose yourself and you're unconscious. You go deeper and deeper. You swim around. Try not to go too deep. Because if you go too deep, you start drowning. Then you get dragged down to the bottom. As long as you stay swimming, come to the surface again. Then you wake up and see the world as it really is. Like a journey to a place people talk about, but no one's ever seen. You're thinking about Kate, aren't you? What makes you say that? She bought a mirror. Sold her one last year. Was she into using mirrors like that? No idea. But she bought one. Right. Ezt akartam mondani, hogy akkor valószínűleg, hogy erre használták ezeket a tükröket, viszont akkor a Ryannek tudnia kellett róla. Ez nem mondott valamit a tükörrel kapcsolatban? Mindenkit kifaggattunk? Menjek ki és kérj egy hintet. Black Scrying Mirror. Ez nem tudott erről. De, ő gyártotta. Ő gyártotta, igen. Jó. That's all for the moment, thank you. Mert ne azt kapjuk hitnek, hogy valakinél Contradiction van. Ah, igen. Nézd meg. Poland Ryan. Ja, tényleg őket nem kezdtük meg. Ja, Paul-al és Ryan-nek kell beszélni. Jó, menjél, beszélges Paul-al, Ryan. Igen, ennyi, aha. Vannak még hátra. Ja, meg egy helyen laknak ráadásul. Jó van. Just a few more questions, if you don't mind. Seen this before? The writing looks familiar, but no. Még ami rajta van, ettől meg lehet, hogy érdekes. What can you tell me about doll burning at Atlas? Not very much. It's one of Ryan's ideas. My son is under the illusion that he's a genius. Can you tell me more about the auto-hypnosis techniques used on the course? We don't use hypnosis on the course. Not at all? Not anymore. So, how was it used? Hypnosis is probably the wrong word, Inspector. It's nothing to do with the trances or things like that. It was meant to force... to help students. Did you force them? You can't force anybody into being hypnotized. You have to want to be hypnotized. It's not something out of your control. You can't be hurt or damaged in any way by hypnosis. So you've never put pressure on students to enter into hypnosis? It would be impossible to do so. Autohipnózist már nem használnak a kurzuson. Lehetetlen megsérülni a hipnózis alatt. És nem lehet kényszeríteni senkit arra, hogy... Ha most visszamegyek a Ryanhez, akkor szerinted ki tudom kérdezni? Lehet, de azt mondják, hogy még nem fogod tudni, mert most tartja az órát. Hát de azóta beszéltünk közé, már körbejártuk a falvat. Jó, menj ki és kérj egy hintet. Be back later on, if that's okay. Ja, Ryan-nel kell beszélni, menjél Ryan-ezni. Ez mi volt? Szerintem a tárgyirányító. DVD! That's all they took. It must have been deliberate. Someone clearly wanted that back. Nice and helpful of them to leave a piece of evidence behind, though.
Ó, akció volt. Akció volt. Ez milyen gagyi volt már. Rend. Nagyon jó. Jól imádom. Lehet, hogy meg kellett volna vizsgálni a nyomokat? Nem volt nagyító, figyeltem. Kösz. Na? Megtámadták a jogemberét, a törvényemberét. Lábbal tiporták a jogait. Igen. Semmi nem történik, Zoli. Nem tudok beszélni Ryannel, nem tudok beszélni ezzel. Ez a kibaszott rács, bassz meg. Nézd meg a hintet. Vegyél le még egy David. Ja. Mi? Valamit még mindig nem kérdeztem meg ezektől a sóherektől. De volt olyan, hogy valami új terület nyílt meg? Nem nyílt meg. Jó, menjünk, kérdezzük akkor Emmáékat. Mi ez? Eden Lodge, Jézusom, nem. Emmához megyünk, nekem ő Ask about a few more things, please. Nyomjad. Ja, ez. Igen, ez. Do you know the shop? Have you used it? No, but I know where it is. Na, akkor tudja, hogy miről van szó. Thank you. Probably be back later. Seen this? You know the shop? Yeah, I know the shop. I hired something from them last year, I think. It's for a party, I assume. Yeah, something like that. Oké, ezeket megkérdeztük. Akkor irányel. That's it for the time being, thank you. Rebecca? Ki? Mi? Irány Thank Rebecca. you. Probably be back later. Őt is kérdezz meg a szatyorról. Ja, az a csaj titkol valamit. Oké, gyerekek. Hamarosan megoldódik az ügy. Ott hagytak nekünk egy szatyrot. Amit egyébként akár el is lophattak az adott boltból, de... Couple more questions, if that's okay? Have you seen this before anywhere? Well, I know the shop, costume shop just outside the village. Ever used it? Not personally, but I think Ryan might have. Oké, semmi. That's all for the moment. Thank you. Elvileg megnyílt egy új hely, nem? Én is erre tippeltem, hogy volt egy új hely, de itt voltunk. Ez? Az nem az. Kérjél hintet. Ez a lég. That fob looks like it opens some sort of locker. A fob az, ha jól értem, az ilyen zseb. Nézzük az inventoridat? Hát ha ott megnyílt valami. Nyomjál meg. Lehet, hogy valahol használni kéne. Na jó, azt jó tudni, hogy itt ezeket elvileg lehetne használni valahol. Click to try using this. Aha. Mit mondott még, hogy mi volt a hintben? Ezen kívül. Bocs. Lots of things you haven't touched, James Ryan. Top looks like open some sort of lockup. James, Ryan és Paul. Tehát Ryan-től meg kéne kérdezned, hogy felismeri esetleg azt a kurva zsákot, meg James-től se kérdezted meg, hogy felismeri azt a kurva zsákot. Ja, igen. Hát akkor előbb James-től, és akkor utána megyünk az öreg faszihoz. Ekkora házban lakik a csóka azért ez. Csak a hátsóba. Few more questions, please. Seen this anywhere before? Nope. De ez a faszi egész nap itt ül és nézi a tüzet?
be back later on, if that's okay. De nem. Akkor most... igen, Ryanhez. No, hamarosan megoldódik ez. Ask you a couple more things, please. Have you seen this before? No, I don't think so. You don't recognize the shop? No. Is there someone else who works at Atlas? Someone who may have been there tonight? No. There's a cleaner. Comes at strange times, but then he's a strange boy. Work experience. As a cleaner? Well, we did try him in accounts, but it didn't work out. Ez mondjuk jó volt. Oké, tehát akkor... Okay, that's it for now. Tehát a cleaner meg lehetne kérdezni. Tehát valaki most van az Atlasnál. Szerintem menjünk Nyomj oda. egy hintet. 3 dolgot még nem kérdezte meg Ryan-től. De jó, Ryan még odébb van. A Chiefet is fel kell hívnod. Hívjuk fel. Hívj föl. Hívj föl. Jó, hozzá. Yes, Jenks. So I've been assaulted, mugged. What did they take for that? No, a DVD I found, sir. Was it a dodgy one? I don't think so, sir, but obviously someone wanted it back. Put a bag over my head. What did they do that for? I've no idea. It's quite disorienting, actually. Did you keep the bag? Yes. Right, we'll find out where it came from. Someone must know about it. All right, Chief. I'll call later. Can't wait. De már végig kérdeztem mindenkit, úgyhogy... Jó, akkor most mi történt? Akkor Ryan kell még kiforgatni. És that fob looks like it opens some sort of lockup. Vagy zárat? Ti ezt tudjátok értelmezni, hogy that fob looks like it opens some sort of lockup? Én nem ismerem a fobot, mint szót. Ez ilyen zseb. Ha jól tudom, ez ilyen zseb. Ilyen zárat nyit. Értettél egy büdös szót is abból, amit itt mondtak? Back from shockad. Monarch cast was used during the mugging. Monarch cast. Van ilyenünk? Itt Az egyik item, amit találtatok, ki tud nyitni valamit egy adott helyen. Tudod, mit kell csinálnod? Itt ezen a helyen, nem? Sétálj végig és nyomkodd azt a kurva távirányítót, ami nálad van, jó? Jó. Használd a kurva távirányítót. Jó. Tudod, mit kell? Na. El kéne menned az Audi TT-hez. Emlékszel még hol volt? Igen. Emlékszem. Az itt volt. Fob, órázseb, jó? Oké, órázseb. Ez az, mit használod? Ennyi. Nagyon jó, nagyon jó. Japán van egy hulla. So, those are Ryan's guitars, kept in a garage. Not really the best place to keep them. Köszönjük! Kösz! Na mi volt ez? Mit szedtünk fel? Hé! Mit szedtünk fel? Hé! Ryan gitárja, ez miért érdekes? Most megint végig kell kérdezni. The collection of guitars belonging to Ryan was seen in the garage. És halálkom, hogy a gitárról fogjuk kikérdezni az embereket? Miért? Miért lehetne valaki? Miért nem a bringákról kérdezzük ki? There are things you haven't... Fú, gyerekek, ezzel el fogunk pöcsölni egy darabig akkor. Jó, akkor ide. De miért nem összegyűjtjük az infókat és úgy kérdezzünk ki embereket? Tehát rájövünk valamire és már szaladunk az emberekhez. Tehát itt... Mit tudsz Ryan gitárjairól? Semmit. Oké, visszajövök Few more is. questions, if you don't mind. Fogjuk, hogy nem tud róla semmit. Ez meg se lehet kérdezni. Lehet, hogy velem is Thank kell you. beszélni. Probably be back later. Mindegy, alaposak vagyunk. Miért érdekes, hogy Ryannek van gitárja? Lehet, hogy szeretett hippi lányokat csábítani. Kérdezzük meg a... Már megkérdezzük a Faterbedert. A few more questions, if you don't mind. Does Ryan play the guitar? Ryan?
Ryan couldn't get a tune out of a radio. He's tone deaf. Okay, so he's never tried to go professional. If he did try, it was never gonna happen. Akkor kinek a gitárját őrzi? Thank you. Probably be back later. Szerintem a lányokéit, ez bizonyíték. Ez a trófea. Behúz a csajok gitárját, ez egy pervers? Pervers, bizony. Na, Rebecca, elő a farbával. Na. Couple more questions, if that's okay. Does Ryan play the guitar? He tries. He does keep wasting money on them, though. I think he believes if he buys the right one, he'll suddenly turn into Jimi Hendrix. Sad, really. I just let him play in his room as long as he plays in there. I don't mind. Jó, tehát akkor igazából a csávó... Ryan pénzt pazarol, tehát szórja a pénzt gitárokra. És a szobájám. Aha. Lehet, hogy pénzt herdál, tehát hogy lehet, hogy több pénzt That's all for the moment, thank you. Lehetséges. De mit jelentene ez? Semmi. Semmi. Na, Eden Lodge. Emmánál kopogunk megint. A few more questions, please. Thank you. What do you know about Ryan's guitar collection? I know he plays, because he tried to buy one off me. Do you play? I used to. I used to be in a band, but I was a singer as well, so I got away with it. Singer as well? Yeah, I used to sing in a band every night. But sometimes it was in a pub, but usually at Rebecca's. What was that called? It was called Blackstone. And this guy from a record company once came to see us, and he said the band was rubbish, but that I was good. So after that, I don't think they liked me much, and then we broke up after college. Can't hide talent. Ez a Blackmore nekem ismerős, ez felmerült már ez a Blackmore zenekar korábban. Szerintem a Rebecca vetette fel. De nem a Rebecca vetette fel, hogy a Blackmore zenekarot játszott. De nem hiszem, hogy ez komoly ellentmondást fog okozni. Szerintem is, szerintem ez nem egy... Menj vissza, Léci, még egyszer, mit mondott a csaj? Used to sing in a pub called Blackstone. Band often played at the pub. Was off. Mit mondott ez a csaj korábban? Milyen kapcsolatot ápol a kocsmákkal? Mert ha gyakran járt kocsmába. Nekem az rémlik, hogy azt mondta, hogy ő... Te is neked is rémlik. Neked is rémlik valami hasonló, nem? Annyira nem. Ez a necklace... Atlas advertising poster... Lehet, hogy velem van a probléma. Hát, hogy nem, nekem ez nem rémlik. Liam's Death, Die Flyer... Jó, akkor bocsánat. Jó, akkor Simon. Be back later on, if that's okay. Ott is elsőtek valami fasság. A few more questions, if you don't mind. Kérdezd meg tőle, hogy mit szól a hülyeséghez. De miért Have you seen this before? Oh. Is this the thing that James did? Yeah, I've heard of it. What do you know about all this? A third eye, I think they were called? I don't really know anything about it. I mean, I've heard about Liam's death, but all I know about Three Eyes or whatever is on the spine. Miért erre nyomtál rá, de miért erre nyomtál? No, sorry. Pontserség volt a részemről. Na, akkor görgesd le, ilyen. Már volt gitár. What do you know about Ryan's guitar collection? Not a whole lot. I know he brought a guitar to one of the groups once, at the end of one of the stages. That's the only time I've seen him with a guitar. De akkor alapvetően senki nem tud semmit Ryan gitárjairól. Kivéve Rebecca-t, ő tudja, hogy gitározik. Ja, illetve ezt az Emmát, valamelyest, hogy...
Jó, menjél ki. Ryan kéne megtalálni. Nem mondod. Beszart a szar. Úgy tűnik. Srácok, lehet, hogy megint belefutottunk egy jó kis crashbe. Baszki. Oh. Ahogy haladunk a vége fele, a játék egyre kevésbé tűnik optimalizáltnak. Ezt ki kéne jeleznie. Ezt kijelzi, ezt kijelzi, ezt nem jelzi ki. What the fuck? Nem igaz, hogy mindenki végig játszhatja ezt a játékot. Csak szerinted ki nem? Te nem. Én nem. Te nem játszasz végig, kutya szar. Lefogadom, hogy az a illető, aki jelezte, hogy ő letöltötte ezt a játékot, mert megtetszett neki, lefogadom, hogy még ő is végig játszotta. Csak én nem. Téged szopatnak. Nem tudod újraindítani? Attól félek, hogy ha Alt F4-jel most innen kilépek... Ja, akkor elvész a izé. Fú. Várjál. Próbáljuk meg az Alt F4-et? Nagyon más lehetőségünk nincs. Oh. És most kurvára trukkoljunk, hogy ez a játék egyébként ment, mert checkpointok valahogy vannak benne. Aha. Contradiction. Ellentmondás. Azt a kurva bazd meg! Arról tényleg. Olyat tudunk csinálni, hogy kurva gyorsan végignyomod az összes olyat, hogy mi volt, átugorjuk a párbeszédet és eljutunk eddig a pontig. Jó, hol maradt abba a question poll? Volt mindenről ki kell kérdezni. És hát reméljük, hogy át lehet ugrani a párbeszédet. De most akkor menteni fogunk minden alkalommal, amikor végzünk. Nem. A few more questions, if you don't mind. Annyira polite ez az ember. Ilyen udvarias. Oké, kérdeznek, és... How well did you know, Nem lehet ugrani, baszd meg! Te basszám, a kurva! Egy órányi gameplayünk megy a lecsóba. So when was the last time you saw her? Friday. És... I just popped out of the course. Space valami? About 7. Did you speak to her then? It's possible. And how did she seem? Was she happy, sad, preoccupied? Mit szóltok hozzá, hogyha mi ezt így házon kívül majd megoldjuk, aztán majd folytatjuk? Most még egy órát elbecsülni. Ó, srácok, tényleg sorry, de én ezzel nem akarom rabolni az időtöket, és fele nem akarok egy olyan stream videót feltölteni, hogy... ez mi ez az? Ha nem lett volna elég egyszer, akkor megnézzük még egy. Jézus, na jó, ezt már tudjuk akkor baszki, hogy minden egyes párbeszéd után valamit menteni kell. Jó van, hát de srácok, eddig nem jelentkezett ilyen hiba, hogy eltűnik az exit pont. A vége felé kezd összedőlni az egész a szarba. Ja, ellentmondásossá válik a játék is. Az. Jó, srácok, hát ez egy rövid darab volt akkor, de tényleg sajnáljuk, de ez annyira rossz lenne most újra végig tolni. Hogy... Jó. Bocsi mindenkitől, úgyhogy mi ezt így jeleneten kívül szépen letoljuk a hétvégén, aztán jövő héten folytatjuk, és reméljük, hogy több ilyen technikai baki nem fog bejönni a képbe. Igen, hát ez rajtunk kívül álló. Úgyhogy sorry srácok, kellemes hétvégét mindenkinek, érezzétek jól magatokat. És köszönjük, hogy velünk voltatok. Igen. Hétfőn folytatjuk a streameket, pénteken meg a játékot. Na ciao ciao. Sziasztok, Árval.